Sziasztok, üdvözlök mindenkit ezen a héten is. Ahogyan azt a múlt héten ígértem, ezen a héten beszámolok majd arról, hogy mi történt a hétvégén a Ferencváros elleni idegenbeli mérkőzésünkön szurkolói oldalról. Nos, hát bevallom őszintén, körülbelül olyan negyed óráig forgattam és vettem a mérkőzés szurkolói részét. Az eredmény miatt ezt is nagyon jól tudjátok, de igazándiból túl sokat nem is akarok ezzel foglalkozni. Nézzük, hogy mi történt a hétvégén Budapesten. Hétvégét tehát felejtsük el, lépjünk tovább és nézzünk előre, azonban a következő percekben még egy picit hátrafelé is nézünk, de nem teljesen úgy, ahogy azt gondoljátok. Úgy gondoltam, hogy egy kicsit megtréfálom csapatunk fiatalabb játékosait, hiszen a kézilabdázóknál, a kézilabdában ugye nagyon fontos dolog az, hogy váratlan helyzetekben hogyan reagálnak, hogyan döntenek a játékosok a pályán. Aztán az, hogy a pályán hogy döntenek, ez egy dolog, de hogy egy interjú, egy beszélgetés közben, ha valamilyen váratlan esemény történik, arra, hogy reagálnak, erre voltam most kíváncsi. Nézzük először Kubornyák Dávidot. Na, tehát a hétvégi Fradi elleni mérkőzés tapasztalatairól beszélgetek először Kubornyák Dáviddal. Nem játszottál sokat a mérkőzésen, viszont ott ültél a kispadon. Milyen volt ezt a kispadról nézni? Hát ezt kívülről és belülről is nagyon nehéz volt nekünk megélni. Ebben a szezonban még nem volt ilyen meccsünk, ez az a tipikusan semmi nem jött össze meccs volt. Látszott is, az eredmény mutatja. Igyekeztünk küzdeni azért, hogy ne legyen ennyire csúnya, hogy a kilátogató szurkolóinkat ki tudjuk, meg tudjuk neki mutatni. Minden csapat életében van legalább szezononként egy ilyen mérkőzés, szerinted? Egyszer biztos, hogy nem jön ki a lépés, és nem tudjuk mi sem, hogy mi lehetett a gond. Készüljünk tovább. Bocs. Semmi baj, jó vagyok, semmi jó. Megszédültél? Picit. Semmi baj. Biztos? Biztos. Vizet vagy valamit nem hozzak? Biztos. Nem. És most van vége a szivatásodnak, úgyhogy légy szíves, ne árulj el semmit, mert a többieket is így akarom majd megszivatni, hogy a mostani beszélgetésnek az a célja, hogy váratlan helyzetekben, hogy reagáltok, nekik más lesz. Ja. De ez a komoly rész is benne marad azért. Jó, rendben. Dávid tehát nem jött zavarba, ahogyan azt láttuk és hallottuk. Nézzük, hogy Sipeki Levente hogyan reagált az őt érő váratlan helyzetre. Sipeki Levente tehát következő beszélgető társam. Hétvégén ugye láttuk mindannyian, hogy mi történt a Fradinál, hogy értétek ezt meg belülről a pályáról. Ugye nagyon készültél erre a mérkőzésre, mint ferencvárosi születésű játékos. Igen, hát... hogy is mondjam, nagy csalódás volt ez mindannyiunk számára, hiszen nem így készültünk. Itt nyilván nem a vereség ténye a probléma, hanem az, ahogy
ez így sikerült, de azt gondolom, hogy ahogy beszéltük is csapaton belül, ezt nem annyira elfelejteni kell, hanem tanulni a hibákból, és ezeket kijavítva pedig úgymond visszatérni a helyes útra. Minden csapat életében van szerinted szezononként legalább egy ilyen mérkőzés, amikor tényleg semmi nem működik? Sem védekezés, sem támadás, sem figura, sem elképzelés, sem taktika, semmi, mert gyakorlatilag semmi nem működött szombaton. Ez azt gondolom, ez nyilván nem törvényszerű, de látva a magyar bajnokság színvonalát, azt gondolom, hogy minden egyes mérkőzésről a napi forma dönt, és ezáltal, ahogy kinézett ez a szombati mérkőzés, úgy nézett ki, hogy igen, nekünk ezen a napon semmi nem lesz. Letudtuk a kötelező rosszat akkor erre a szezonban? Nagyon remélem. És bárványközi kiszer a mér a bálvatag? Így van. Egyébként meg, hogyha szényállagozó, akkor meg szoktad cungolni a rézobszervát? Természetesen. Maximálisan. És akkor itt ért véget veled a beszélgetés, meg a kis szivatás a végére, mert ennek a beszélgetésnek az volt a célja, hogy reagáltok váratlan helyzetünkben. Hűha! Köszönöm szépen! Köszi. Sipiről azt mondhatjuk, hogy őt aztán egyáltalán nem érte váratlanul a dolog, és hát maximálisan is teljesen profin kezelte azt, hogy valamit nem értett, de aztán mégiscsak megértette a dolog. A legérdekesebben viszont csapatunk jobb szélsőjével, Urbán Egonnal alakultak a történések. Na várjál, mert belegabolja. Majd be is állítunk, mert a Sipi az magasabb egy kicsit, mint te. Így, ezt felcsöptetjük. Miről beszélünk? Tessék? Miről beszélünk? Hétvégi Frodi meccs. ez a téma. Urbán Egon következő beszélgető partnerünk ott a jobb szélen. Milyen volt ez a szombat délután este? Hát egy ilyen vereség ugye mindenkinek elég fájó tud lenni. Fájó tud lenni, de muszáj mi gyorsabban kihevernünk, mert itt van már a következő hétvége vasárnapján a bánya. Ott bent a pályán, lent a szélen elég rossz látni, mikor akadozik a játék, nem úgy megy, nem úgy folyik, ahogy annak kell mennie kellene, vagy egy ellenzésen ment. Ebben ez miatt még fájóbb, hogy ott még kevesebbet tudunk úgy segíteni ezen, hogy folyjon a játék, mint a belső játékosaink. Ez miatt kicsit még jobban fájó lehet. Törvényszerű szerinted, hogy egy csapat életében általában minden szezonban van legalább egy meccs, amikor semmi nem működik, már pedig vasárnap, vagy a szombaton semmi nem működött, konkrétan sem védekezés, sem támadás, sem taktika, semmi. Törvényszerűnek nem mondanám, mert az elég rossz lenne, ha tényleg minden évben ilyen lenne, meg minden csapatnál lenne egy ilyen. De vannak meccsek, hogy nem úgy jön össze a lépés mondjuk két embernek, vagy több embernek, vagy kevesebb embernek, de most úgy látszik, senkinek se sikerült. Még egyszer. Ez is van, akkor ne csináljuk ezt. Elmondta Csaba, de Ákos, megbeszéltem. Nincs rajta semmi. De megbeszéltem Csabával is, neked is mondtam. Nem lehet. Elmondtam neked is, mert rajta nincsen hummácuc. Jó, csak és akkor itt ért véget a te szivatásod is, mert hogy ennek a kis beszélgetésnek, Áki, gyere már vissza! Ennek az volt a célja, Egon, hogy megnézzük azt, hogy reagáltok váratlan helyzetekben. A többieknek más volt, neked meg ez. Köszi, Áki! De mered a komoly rét. Reméljük, hogy a hétvégi Tatabánya elleni hazai bajnoki mérkőzésünkön semmiféle ehhez hasonló váratlan helyzetre nem kell fölkészülni a fiúknak és az egész csapatnak. Hétvégén tehát vasárnap találkozunk, 13:30-kor, ugye nem felejtettétek el tévés mérkőzést, de ez nem azt jelenti, hogy otthon is lehet akár maradni, szurkolni. Mindenkit várunk ide a csarnokba, mindenki sárgába, vasárnap délután 13:30-kor a Tatabányát fogadjuk majd. Kövessetek minket, internetes feleteinket, itt láthatjátok kiírva ezeket az elérhetőségeket, és természetesen vasárnap találkozunk, ott is és akkor is. Hajrá, Gyöngyös, sziasztok!